12 ház összeomlott, 7 életveszélyes, az iskolát bezárták, a beszakadt hidat még nem tudják, hogyan fogják helyrehozni. Szendrő Edelénytől északra hatalmas tóvá változott, a helyiek szerint kéztenger. De jó hír a soha nem látott szerencsétlenségben, hogy 3 napja kánikula van, lassan csökken a vízszint. Riporterünk még csak helikopterrel tudott bejutni a városkába. Ma már egy út autóval járható, takarmányt, fertőtlenítőt, tartós élelmiszert is vittek a településre. Szendrő tiszteletre méltó harca a vízzel. 3 nap története ez az áradás által körbezárt térségből. Megrázó képek egy olyan városról, amely a híradásokból kimaradt. Itt most minden egyes tettre és mosolyra szükség van. Legyen az egy idős asszony mentése az összeomló házból, legyen az egy harc a saját otthonnal szemben, vagy egy árva kis cica, aki nem találja a helyét. Mi van, mit jó? Akik többször láttak már hasonló természeti katasztrófát, azok is legszívesebben csukott szemmel mennének át az erős sodrású, agyagos vízen. Annyira nyomasztó és elképesztő a látvány. Az utcákon nyelvszerű folyamok zúdulnak hol az egyik, hol a másik irányba. A malom ablakain ömlik a víz, az 500 éves híd a 3. nap végére beszakad. A helyiek vízben sétálnak az élelmiszerboltig, úgyhogy azt sem tudják, hová lépnek. Rendőrökkel megrakott kisbusz vagy tűzoltók vezette rohamcsónak szeli át az utcákat, mára már ehhez is hozzászoktak az itteniek. Péntek délután van, sietve pakoljuk be a 100 darab vegyvédelmi ruhát, mely árvízkor nagy segítség a helyieknek. Iparkodni kell, mert a helikopternek van még dolga. Felszállunk, majd következik az első döbbenet. 2 nappal a gátak megerősítése után már a töltés sem látszik Szendrőn, sőt, Szendrő sem látszik. A polgármester ismerősként üdvözöl bennünket, néhány nappal ezelőtt ugyanis már forgattunk itt. Kollégáival bepakolják a honvédségi küldeményt a terepjáróba, és már megyünk is, jobban mondva behajózunk a városba. Mi is belegyalogulunk a vízbe, mert képtelenség az embernek elhinni azt, amit lát. Víz, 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 bármerre is nézünk. Hazavisznek körbe, Szőlősardónak. Na de hogy jövök vissza reggel? A Bódva folyó hatalmasra nőtt, az emberek lelkesedése pedig egyre fogy. Eljött annak az ideje, hogy várni kell. Várni, hogy apadjon a víz. Aludni nem tudni fogok. Ül a víz, ül. János, aki helyi önkéntes, mutatja nekünk, hogy kövessük. Ő az utcákról és az emberekről mindent tud, hogy kinek mire van szüksége, és folyamatosan látogatja is őket, hogy változik-e a helyzet. Hát, hogy még itt, akik itt laknak, ebben meg itt rögtön itt a következőben, hogy ők ki fognak-e jönni, ha emelkedik, nem tudom. Hát nem nagyon szívesen hagyják itt, mert azt mondják, hogy igen, sok pénzt töltek bele, meg a vagyon, minden. Hát nem tudni. És akkor csónakkal jönnek ki, vagy ki se jönnek? Hát lehet, hogy ki se jönnek. Idős emberek? Persze, hát a Marika néni már ilyen 63-64 éves, ott Jucika néni meg ilyen 71-72 éves környékén. Mici a macska már több napja nem evett, mert elbújt a szomszédházban, fél a víztől. A cica gazdája mutatja, hogy vigyázzunk a bejáratnál. Ami az alsó szinten elénk tárul, az egy kellemes, vidám lakóhely lehetett napokkal ezelőtt. Most egy úszó, egyre mélyülő, zavaros vízivilág. Abszurd, hogy a sütőt már nem használják, mert addig ér a víz. A tűzhelyen viszont még főznek. Előkerül egy bödön zsír is, a Spiceból hozta az ár. Itt a sarkánál nem szabad átmenni, mert már ott nagyon mély. Mama nélkül nem élnek. A szendrői tűzoltók most egy idős asszonyt próbálnak rábeszélni arra, hogy hagyja el a házát. Munkájukat végzik emberséggel, odafigyeléssel és ahol kell, vidámsággal, komolysággal. 24 és 48 órás szolgálatuk alatt most hatványozottan igénybe veszi őket minden feladat. Az idős néni nem akar kimenni a házából. Ez az élete, ami épp most dől össze. Tessék jönni tovább, tessék jönni tovább. Oda megyünk be a helyet. Imi, hozzatok ágyat majd! Húzunk egy szalagot, úgyhogy csak saját felelősségre lehet benne. Az idős úrnak 2 óra alatt eltűnt a vízben mindene. Melegítő nadrágban mezitláb kísér minket combig az áradásban. Az ágya a vízben, az élete romokban. Amíg bonyolultanak, amíg kimelegítjük a fájba. Köszönöm. Padlószőnyeg minden, laminálpadló.
A melléképület már csak pozdorjának látszik. Biztosítása a bácsinak nincs, csak a remény, hogy valami mindebből egyszer újra az övé lesz. Most Istenem, hogy imádkozok, hogy kis hazakkal bírja ki ma. Kedvén össze. Szomszéd befogadott. Minél hamarabb ki kell, hogy jöjjenek, egyébként nem szoknak szorulni végkel. A Széchenyi utcában ijesztő szögben állnak a házak, egyre több az életveszélyes helyet jelző sárga szalag, a tűzoltók folyamatosan kerítik körbe a területet. Egyre több a víz és egyre több a rom. Nem zsibbad sehol. Csak fáj. Egy gerincsérült asszonyt hoz a csónak, aki elcsúszott a házában. Próbálják az adott körülmények mellett a lehető legbiztonságosabban átrakni egyik helyről a másikra. Egy kézzel mindenki benyúl. Egy kézzel fogod a fejét, egy kézzel a medencét, nyomd oda a csónakhoz a lábát. Jó van, oké, hopp! Aztán jön a hír, hogy beszakadt az 500 éves híd a legforgalmasabb úton, amely gyakorlatilag kapocs volt a két városrész között. Így a tűzoltók egy időre az állomáson ragadnak. Áthúznak ezen a nagy vízen, leállított motorral, a levegőszűrő felnek kapja a vízet, mert akkor tönkre megy a motorunk. Amíg a traktor kihúzza a tűzoltó kocsit a vízből, az pedig kihúzza a motorcsónakot, van egy szusszanásnyi idő. Kirántott hús, uborka, Együnk? kumpli, Kezünk azt úgy van minden kaja. Tüdő, a traktoros és a többiek vidáman zögykölödnek tovább az ebéddel. A kedve is jobb lesz picit mindenkinek, mert a nap is kisüt, és jön vele a remény, hogy végre elmehet a víz. Kora délutánra kicsit könnyebb feladata van a tűzoltóknak. A munkából kell hazaszállítani a Nagyhíd mellett élőket, akik házaik felső szintjén laknak most. Nem menj arra, megfordulunk, jó? Így itt csinálok a tengerről egy képet. Jó, oké, várjál, nézzünk egy időt. Jani, ha nincsen kulcs, vedd elő a másikat. 45-ösen. A biztonsági. Délutánra megint fokozódik a helyzet, dőlnek össze az épületek. A hölgy, akinek a szülei házát most ki kell pakolni, nem akar beszélni. Azok közé tartozik, akiket lelkileg már annyira megviselt a helyzet, hogy minden egyes szóra összerezzennek. Azt mondják a helyiek, hogy hiányzik nekik a lelki segítség, mert ezt nem lehet épésszel kibírni. Azt, ahogy egy élet munkája felkerül a teherautóra. Itt mindenki az otthonáért harcol, még a gyerekek is. Teljesen eddig volt a víz. Ez a térség egyetlen befogadó otthona. 15 idős embert kell innen kiköltöztetni családokhoz, intézményekhez. Volt olyan néni is, aki a szállítást követő napokban meghalt, mert valószínűleg nagyon megviselték a történtek. Ezeknek az öregeknek kellett volna látni a szemét. A szemét, ahogy elmentek, féltek, nem akartak menni, nem tudták, hogy mi lesz velük. Lelkileg próbáltuk őket erősíteni, hogy jöhetnek vissza nem sokára, de szerintem ezt ők is tudták, hogy nem bíztak ebbe, hogy itt egy-két napon belül ők vissza tudnak jönni. A hölgy és az úr most ideiglenes lakók itt. Személyi igazolvány és kétváltás ruha van náluk. A vagyonuk, ami a házban van, magas vízben áll. Nem tudnak felmenni a rokonokhoz Budapestre, mert pénzük nincsen. Segélyből élnek. Az önkormányzatnál kapnak enni, és naponta visszajárnak a házhoz. Reménykednek, hogy nem rogy össze végleg. Bejöttek nem tudom én kik, hogy gumicsónakkal, és felszólítottak, hogy hagyjuk el a lakást, mert életveszélyes lehet. Magunktól nem is jöttünk volna, régi lakás. Régi. Szendrő városának most nagy szüksége van a segítségre, legyen az bármilyen is. Az emberek és a város is hálás minden szalmaszálért, amiben belekapaszkodhatnak. És ha így a végére mondhatnék egy gondolatot a szendrőiekről, akkor az biztosan az lenne, hogy megérdemlik a csodálatot.